Ártalan erotika arc, irodalmi kávéház. Másodszorra sikerült az eladni kell,
amennyire nehezen vettem a középiskolát, utána ezt már annyira könnyen lehet, azt akarom mondani, amikor tudjuk, hogy mit akarunk. Megtaláljuk az utókat. Igen, akkor már könnyen. És az erotika? Ami a témát illeti, ez csak egy része az életesvészetemnek. Azt szoktam mondani, hogy én nem vagyok szomszédba a témáit. Ebben az esetben lehet, hogy néha, de különben én azt festem, ami körül lesz. Tehát a kutyáimat, a kertemet, a vadállalat nézik, akkor a bajdaság kutyáját látom. Meg hát erotika is található az életem kéznél. Tehát ha úgy veszük, akkor ez nem volt ki, vagy azok közül van, hogy ő lesz embernek. Nem beszélve, hogy az akadémia kötelező tanulják az alkot, test és arzalatos. Ide most nem hoztam, hiszen ez egységesebb valami anyag, tehát hogy ilyen tanulmányaktok, ami elkezdődik az akadémián, utána vissza-vissza kérő téma volt ez nekem. Csak nem volt annyi anyagom, hogy egy egységes ebben a témában. Kérdezni nem állás dolog, elég sok mindent csinálok így is, ahogy mondtam. Tájkép, csendélek, kutya, macska, portréa, meg mindenki. Tehát egy kiállításon ezt így már szerencsés. De viszont nekem felolj szabadság, volt egy kiállítás a Vasházban, ami hat témára volt, az volt az első. A második is szabadkán van. És a következő? A szabadkán lesz, biztos szabadkán. Nagyon szépen köszönjük a képeket, és ajánlom mindenkinek, hogy sétáljon és nézze őket meg, és mint azt megtette, akkor a Garai teremben szeretettel látunk itt. Szépek a te lépéseid a sarukban, ó fejedelem leánya! A te csípőd hajlásai olyanok, mint a kösöntyűk, mesteri kezeknek míve. A te köldököd, mint a kerekdett csésze, nem szűkölködik nedvesség nélkül. A te hasad, mint a gabona asztag, liliomokkal körülkerítve. A te két emlőd, mint két őzike, a vadkecskének kettős fiai. A te nyakad, mint az elefánt tetemből csinált torony. A te szemeid, mint a Hezbombeli halastók, a sok népű kapuknál. A te orrod hasonló a libánus tornyához, mely néz Damaszkusz felé. A te fejed hasonló rajtad a Kármelhez. És a te fejeden hajadnak vonatékja a bíborhoz. A király is megköttetnék fürteid által. Mely igen szép vagy, és mely kedves, ó szerelem, a gyönyörűségek közt. Ez a te termeted hasonló a pálmafához, és a te emlőid a szőlőgerészdekhez. Azt mondám, felhágok a pálmafára, megfogom annak ágait, és lesznek a te emlőid, mint a szőlőnek gerezdéi, és a te orrodnak illatja, mint az almának. És a te ínyed, mint a legjobb bor, melyet szerelmesem kedvére szürcsöl, mely szóra nyitja az alvók ajkait. Én az én szerelmesemé vagyok, és engem kíván ő.
No, én szerelmesem, menjünk ki a mezőre, hájunk a falukban, felkelvén menjünk a szőlőkbe, lássuk meg, ha fakadé a szőlő, ha kinyílotté virágja, ha virágzana ki a gránát almafák. Ott közlöm az én szerelmimet feled, a mandragórák illatoznak, és a mi ajtónk előtt vannak minden drágalátos gyümölcsök, úk és újak, melyeket ó, én szerelmesem, néked megtartottam. A kedvedért ma én is. A kedvedért ma én is kis tudatlan. Úgy teszek, mint ki nem tud semmi más, csak simogatni, huncut mozdulatban. S így édesen, szemtelen lenni. Lásd, ennyi az, amit tudok, kis tudatlan. Ma bizony jó botrányosak leszünk. Ma bizony jó botrányosak leszünk, mint az őzike párjával az erdőn. Nem szégyeljük magunkat, van eszünk, korláttalan, topzódóan, üzelgőn. Ma bizony jó botrányosak leszünk. Főleg irodalomról ne beszéljünk, ördögben minden szerzők, kiadók. A bátor természethez visszatérünk, minden szemérmet vígan tagadók. És főleg irodalomról nem beszélünk. Élvezni és aludni. Akarod? Az lesz ma nékünk első és utolsó. Legfőbb pihenés. Legsürgőbb dolog. Erény és vétek. Bölcső és koporsó. Élvezni és aludni. Akarod? Nem tudlak megszokni. És éjjelente nem hagy aludni mesztelen közelséged. Apró hullámokat rezget meg bennem az, hogy itt vagy. Ölembe kuporodsz, majd megfordulva mellemre hajolsz. Kis hajattól csiklandik az állam. Borostáid apró vágásokat ejtenek rajtam. Ölelsz még álmodban is. Lábaidat rám kulcsolod, ahogy tegnap éjjel a lépcsőházban. Veled lélegzem, így hát, ha egyé válhatunk. Nagyon kell lesz, érzem. És nem csak ez az ösztönös férfiasságod, hanem az is, hogy fulladozva csókolj, mint mindig, amikor megkívánsz. És akarom, hogy elsorold mind a 100 nevem. Fel fogsz ébredni, érzem, mert akkor átdobban tenyered adott a szívem. És most is úgy ver, mintha félne. Rám nyitott szemed, csendesen mosolyogsz, és ajkamba harapva, gyengéden belém költözöl. Istennek tartom most a fiút, mivel most ott ülhet melletted. Hozzád így közel. És nézheti arcodat. És hallgathatja szerelmes szép szavait suhogását. Meg nevetésedet is. Mert mindez neki szól. Vágyad is. Ő neki csak. Szívem felléthet. Jajgatnék. Amikor csak futva oda nézek rád, megcsuklik a hangom. Nyelvem összeragadt számmal. Bőrem alatt lángok gyulladnak, s szétfutnak bennem. Nézek, nem látok. Minden szürke. Fülemben vadzőlejek kavarognak. Semmit sem hallok. Izzadság lepi el testem, s láz veri ki. Sárhag az arcom, akár a fű ősszel. S a halál úgy érzem, letelepszik oldalamon, és azután...
sajnom, sem vagyok. Szép fényét szemednek elveszem. Nem tudom. Nagyon szeretlek. Úgy kéne sírni. Zúg a vérem. Hiába minden áll szemérem. Hiába minden, ölbe kaplak. Harapj! Harapj! Vagy én haraplak. Levetetted a ruhádat. Kitágult orrcimpákkal állok, mint zsákmánya előtt a reszkető vadállat. Mikor belém mart a foga, én észre sem vettem bizony. Belém mart. Volt hozzá joga. Nyomát 8 napja hordozom. Megláttam a tükör előtt reggelre, édes Istenem, hogy visszaképzelhessem őt, behúntam elbájolt szemem. Irtózatos, hogy meghalok, és elfelejtem a nevét. Sötét, hideg, semmit falok, nem szája parfümös hevét. Első reggel viola volt. Az a szerelmes, drága nyom, csuda bolond viola hold. Itt kelt föl a bal vállamon. Borult kék lett a szélerőt, másnap reggelre már a folt. Nézem, harmadnap délelőtt. Kerek. Kerek hű tinta folt. Negyednap pernyeszint kapott, ötödnap lett sárgahamu,
Aztán fehér lett a hatodnapon, de sárga hajlamú. És tegnap lett barna. Halovány. Ma már csak árnyék. Lehelet. Nem láttam még ilyen sovány, tündéri, hervat levelet. Kezed felé. Kezed hajad felé. Kezed hajad szemed felé. Kezed hajad szemed szoknyád felé. Mit kapkodok? Mindegyre kérded, hol bosszús hangosan, hol fejcsóválva némán. Miért nem szeléden simogatva, ahogy szokás, ahogy mások teszik? Miért kapkodva, csillogó szemekkel? És mit nevetek hozzá? Szemtelenség. Ilyen csúnyán, fülsértő élesen. Rögtön itt hagysz, vagy kezemre ütsz. Pitypank, ne hagyj itt. Inkább megmondom. Megmondom, várj. Füledbe súgom. Hajtsd félre azt a tincset. Kezed felé. Kezed hajad felé. Kezed, hajad, szemed felé. Kezed, hajad, szemed, szoknyád felé. Mi kapkod így? Hát mégse jut eszedbe. Mi kapkod így? Még mindig nem tudod? Pedig így bosszús arccal próbálod elhárítani akkor is. Hajad, szemed, szoknyád lefogva. Porzód felé. Porzód, bibéd felé. Porzód, bibéd, szárad felé. Porzód, bibéd, szárad. Szirmot felé. Mi kapkod így, pitypank? A szél. A szél, a szél, a szemtelen, bolond szél. Vígan visítva bosszúságodon. Pitypank, mi lesz? Ez még csak a szellő. Ez még csak kapkod és fütyörész. De én még nem is beszéltem neked a családomról. Hallod-e, hé? Fütyös zivatar úr volt az apám. Anyám a híres arkanzaszi tájfun. Tölcséres vihar a sógorom. Pitypank pehely! Kavarogtál-e már ziláltan? Alélva. Felhőbe fúró forgószél tetején. Jobb lesz, ha nem ütsz a kezemre. Kibontott hajad, ilyen bokámra bult. Keresztbe feküdtél két mezítelen szép combolymal a szerelmem. Állítattal vizsgáltál, pedig nincs már egyetlen testrészem, melyel nem szeretkeztél volna ezerszer. Hogy mondjam el? A szó nem lem számot. Kimondhatatlan szómi gyötör utánad. Ha húsölő virág lehetne testem, belém szívódnál illatom ma este. Enyém lehetne langyos barna bőröd, kényes kezed, amivel magad őrzöd, és amely minden omló végső pillanatban elmondja, mégis önmagam maradtam. Enyém karod, karom fölé hajolva. Enyém hajad villó fekete tolla, mely mint a szárny suhan, suhan velem hintázó tájon, fénylőn, végtelen, magamba innám olvadó húsod, mely sűrű és édes, mint a trópusok, és illatod borzongató varázsát, mely mint a zsurlók és ősvilági zsáják, mind magamba lenge lelkedet, fejed fölött, mint lampion lebeg, magamba mind mohón elégítetlen, ha húsevő virág lehetne testem. De így mi van még? Nem nyugszom sosem.
Szeretsz. Szeretlek. Mély reménytelen. Lackó! Ugyan hiába pislogsz ki könyveikből tüzes szemekkel én rám. Az olyan nagy tudósnak, amilyen te vagy, fickó. Minden tudás a fejében, azután alább sem ennyi. Görbet silány kukacsal horgász keszegett tocóbul, ne tengeri sirénát. Bármely suttyókölök tud lapos csókot lekenni, bármely reves karó tud érzéstelen bőfölni. Könyvekből meg nem érted, mind kell nyakon lehelni, nyelvcsúccsal fülbe mászni, cimpák csókolgatását, bimbók bilizgatását, hajlások songását, s ha már a kis fazét for, véletlen béhatolni, csiklándva és csavarva, hogy az elbízott libucka levegő után sepegjen, isletve hérozzál. Maradj nem igényes úrnőid szoknya szélén. Ágnes, jámbor lovacska, nem vett le a nyeregből, akár mindnyargalod meg. És Klára, komoly kisasszony, hideg pálászett én a se óhajtson különbe. Ha helettök, engem áhítsz, ne filozófiából tanulj, s empiriából, s naturából, barátom, hogy fűzőmet megoldasd. Fickó, engedd meg, addig Hipátiád lehessek, ki ha ifjait tanítál, hogy vágyódást ne kertne, arcát elfátyolozta. Ha fürdetik puha fürtjeid arcomat, nagy tengerük sötét és csillámló vizében, ha sima és kemény kebleden átszalad ujjam idegesen, akár ivor spinéten. Ha villámként igéz, szelíd s egyszerre vad szemed, hol mint virág a búja indulat nyit, ha szád, mely tűzben ég, az enyémre lecsap, s fanyar nyálad alatt nyelvem megvonaglik. Minden tudó karod, ha engem odavon, hol szemkápráztatón két toronyforma gömb ül, hogy belefúl az ész, s a fej oldalra gördül. Két térded, amikor szétroppant, angyalom, s fölziháltad kezed pazar becézgetése. S minden feledve már az Úr, az ördög és te. Hányszor
Hányszor látlak, megtenném újból. Fogammal majd őrlik szerelmedet, sarkallom, húzgom kerjedelmedet. Kérdezte apám, miközben kulcsával babrált, kinyílt az ajtó, és bent állt a sufniban, ahol békésen megfértek a fűrész, a balta, a kappa, egy szekrény, egy ágy, az ágyban a lány, a lányban én. A helyzet csontkemény. Hát, akkor bemutatnám, legyünk túl rajta. Mondta kedvesen, és elpirult. Kár, hogy a sufniban nincsen katapult, gondolta, és közben megrázta apám kezét, csak a paplannal mellét takarta. Később, mikor felöltöztünk, ittunk már kupicát, apámmal fűrészeltük a fát. No hát, fiam, mondd csak, mert már eljutott fingani? Mert akkor már el sem űzheted. Távolból rám kacsintott, és felrakta főni a bablevest. Ismertem egy legényt Ernőt, nem nézett nők, csak képernyőt, szerszámját markolva klikkelt a hardcore-ra, online nézett sok szép emlőt. Remek hátsókat a nagykönyvtár érdes falának, miért támasztott szép körök? A hideg márványt hasztalan kísértet, miért nem inkább hozzám dőzsölt? Ha szép fiút látok az utcán, kifúrok. Nézem, biegek. Ne bámészkodj, hogy mondom magamnak, ismerhetnéd az illemet. A szögezetre szegezem szemem. Remegek. Azután megfordulok utána. A segge. Márvány, mi remek. Volt egy nő a vonaton, megkérdezte. Van atombombája Iránnak? Nem tudom, de kívánlak. Belé nyomhatom? Kíváncsi lány volt Vivien, kérdezte még a kiniben, mi a pénisz komolyan? Elővettem. No, olyan ez, mint a fasz, csak kicsiben. Folyónál két hölgy beszélget a szeretkezésről, egy így szól. Jó lenne, csak a kének tartalma nem homonói rövid, és a jó percek, ha véget értek, csak mocsok marad, angyalom. És a másik szól. Jó, egyet értek, mocskos, rövid, de jó, nagyon. Kedves nézőink, ez volt szösszeretnyi műsorunk erotikus versekről, és most következik az interaktív játék. De ez nem ilyen lesz. Kétféle feladatunk van. Az egyik két találós kérdés, amit majd ifjú kollégáim azonnal fel is olvasnak, és megállnak ugye a megfejtés előtt, és akkor meg halljuk, hogy esetleg van-e megfejtés. Megláttam a minap egy bűbájos leánykát, loboncos hajzatút, ki szénán ült, s a két térdét egymástól oly távolra tárta
taszít, hogy kettejük között volt nem is tudom hány láb. Kínáltak szétnyitott combjai ritka látványt, egy zugban odafönn ökölnagyságú lék. Tátongott éhesen, bár fintort épp elég csúfat vágott szegény, csáléra tárta szét. E likban tűnt el egy vastagabb, hosszú bot. Markában, mint a lány kéjjel szorongatott, s még zavarba se jött a falu szépe tőle, csak húzta, vonta ő nagy hevesen be ki, nyugtott egy szusszanás se hagyva ő neki. Míg csak egy drága lé, ki nem budjant belőle. Na hát ez mi? Tip? Bármi? A legpiszkosabb fantáziát is el lehet közölni itt. Pálinka? Erwin. Erwin? Nem figyeltem. De elárulnám, hogy mi jó. Megfejtés, mozsárban füveket törő parasztlán. Azért, hogy elé vagyok a parasztlán. Ha nem. Vizén nem tagadom, hangulatom, ha jő, kapom barátomat, megcsókolom a drágát, s addig babrálom én szép, hosszú micsodáját, mint mered nem leszel, bár nem akarta ő. S mikor mindenre kész, s a kedve feszülő, a combjaim közé még szélesen kitárvák, úgy vonom őt, hogy én szinte testembe száll át testében lelke is, és velem összenő. Majd kezdek ügyesen fickándó gyors galopba, vonaglok balra, majd vonaglok íme jobbra. Kél bennem száz gyönyörs, minden vágyat kiolt, s ha ideggel talán nem bírva elernyed, elég két ujjam, és már újra oly merev lett, hogy nagyobb kélep el, mint a korábbi volt. Nos? Igen, most még beleveztem. Nem van, de a Géza tudja, csak Géza, Géza? Hát én nem mondhatom meg. Nem mondhatom. Ja, úgy tudod, hogy mi tudod. Tíj. Géza sapnak ki. De vágó István. Igen, nekem van a Gordonka. Megfejtés. Következő interaktív játékunk, ezt nem ússza meg senki. József Attila ódájának mellékdalát. Kicsit összekavartuk soronként. Aki először tudja helyes sorrendbe rakni a... De nem tudom, aki kinek ezt az ökölbe. Először, aki helyes sorrendbe rakni, az nyerhet két... Nyerhet? Két jegyet a Virrasztók június 20-ai bemutatójára. Nekem nem adom, de ott lesz, mert... Segítségem. Szerintem is adok hozzá, hogy egyszerűbb legyen. És mit számozni kell? Igen. Bár Rozsi kavarta meg, és igen jó, és neki jött átérzés, olyan jó volt minden, de ezzel nem is jött el, hogy rossz vagy jó, hogy sem. Jaj, és milyen üdvözlő. Thank you.
9 évig versenytáncolt. Színész lett. Csobog a langyos víz, fürödj meg, íme a kendő, törülközd meg, sül a hús, enyhítse étvágyad, ahol én fekszem, az az ágyad. Ez a helyes megfejtés. És a Renátáék elvitték az abszolút fődíjat, amiből nem tudom. Bár lehet, hogy színétek és magyar tanárok nem indulhatnak. De mindenkinek gratulálunk, azoknak is, akiknek nem sikerült így első. Mi is ott ültünk a csövös, hogy is van. Úgyhogy ezennel lassan az est végére is értünk, de van még egy dalunk, amit Kucsera Géza és Pálfi Ervin előadnak nekünk. Tehát a most következő dal az a 2 évvel ezelőtti Tanya Színházra készült, Bakos Árpád írt a zenéjét, és azután ezt a szöveget én bátorkodtam átírni egy kicsit bajzára. Úgyhogy így fér ma este bele a koncepcióba ez a dal. Igen, és egy kicsit megbalondítottuk. 5, 6, 7, és... Égő testünk,
is keressed. Úgy is mindjárt folytatjuk, ott, ahol abba hagytuk. A vágyak habzó tengerén, hajózunk el te meg én. S a hullámokkal csatázva, merüljünk el egymásba. Ez a fiatal ember, aki bűvöli a billentyűket, lehet, hogy nem egy hosszú lábú dél-amerikai karneváli szépség, de amit a hangszerekkel művel és a harmóniákkal, attól benedvesedik. Hölgy, férfi, idős, fiatal, egyaránt. Hölgyeim és uraim, van szerencsém jelenteni, mert még soha nem jelentettük magunkat a karcokon, hát a jubiláris harmadikon most ezt megteszem. A szaxofonista és egyben latin zongorista, Rubalcaba Géza! A vágy a karcó tengerén, hogy szokták.